Szent Háromság egy Isten, a megváltó Krisztus, az Atya és a Szentlélek nevében szeretettel, testvér igaz szeretettel köszöntöm. A közöttünk megjelent testvéri egységben Krisztus evangéliumát körülvevő 4 egyházközségnek papjai és hívei. János apostol első levelében olvassuk, 3 tanúskodnak a mennyben, az Atya, az Ige és a Szentlélek, és ez a 3 egy. És 3 tanúskodnak a földön, a lélek, a vér és a víz, és ez a 3 egy. Ez a szent nagy egység von bennünket ma össze, a lélek egysége, a szeretet lelkének, a Szentléleknek az ereje, a vér, a megváltó, értő valamennyiünkért hullott drága vére, és az a víz, amelyben valamennyien a szent keretségben Isten gyermekei, Krisztus testvérei lettünk. 1964-ben a második vatikáni zsinat kimondotta az ökumenizmus dekrétumában azt, hogy igen, Krisztus ősi örök vágya az, hogy a keresztények egyek legyenek. Mi is ezt a szent nagy krisztusi egységet keressük a mai este. Nem hierarchikus egységet, még csak nem is tanításbeli egységet, hanem ennél még mélyebben a kegyelemnek és a szeretetnek az egységét. Az Anyaszentegyház önmagát is meg akarja újítani, és a vatikáni szent zsinatban milyen érdekes, hogy 2054 zsinati püspök szavazta meg ezt a dekrétumot, és csak 11-en voltak, akik nem tartották időszerűnek a keresztények teljes egységre való törekvését. Minden elsőprő nagy többséggel a Szentlélek akarja azt, hogy mi, akik egy evangéliumot hiszünk, egy Krisztus tanítványainak valljuk magunkat, tudjuk egymást szeretni, és tudjuk együtt imádkozni. Nem ismerjük, azt nem szerethetjük meg. De akik ismerjük, azt meg tudjuk szeretni. Hogyan tudjuk egymást megismerni? A belső imádság szent fényében, a Szentlélek Úristen ragyogásában. Ami szent közös hitünk a megváltó Krisztusban, és vonjon bennünket a szeretet és kegyelem koszorújával a megváltó üdvözít. 1000 esztendő óta magyar földön még így együtt nem imádkoztak, ahogy mi akarunk imádkozni. Az ökumenizmus Pomázon nem most kezdődött. Azok a lelkészek, akik itt vannak az oltár mellett, az evangélium mellett, az, akinek helyettesítésében megjelent, és nagy szeretettel köszöntjük a vendég esperes főtisztelendő Urat. Mi 3 1944 szomorú őszén, mikor minden olyan kilátástalan volt, fiainkat elvitték, bennünket is ki akartak telepíteni, az egész falut nyugatra hurcolni. Demeter nagy tiszteletű úr, Bestics esperes atya, meg jó magam, itt a katolikus plebánián egy este megtárgyaltuk gondjainkat, bajainkat, és úgy állt föl az asztal mellett a nagy tiszteletű úr 1525 évvel, hogy most imádkozzunk Pomázért. És ott kezdődött az első véresen komoly, szent, ökumenikus gondolat, hogy nekünk együtt kell ezt a népet szeretni, együtt kell vezetni, együtt kell megőrizni, mert mi a helyünkön maradtunk. Minden csábítás és fenyegetés ellenére egy tappottat sem mozdulunk el soha innen, és együtt kell megtanítani őket a közös, építő, a szenvedő, de magyar sorsra és munkára. És a másik testvéreink 1946-ban, amikor mi ébredező egyházközségünk templomot akart építeni, bővíteni, a boldogult jó Ilja bácsi hozta az első köveket. 3 szerb testvér hozta az első 3 kubat ezekhez a falakhoz, amely immár
után több mint 20 esztendő óta állnak. Az ökumenikus gondolat nem akkor kezdődött, hiszen az tulajdonképpen az utolsó vacsora asztalánál kezdődött, Krisztus szent szavában és szívében. Van az egyháznak egy nagyon érdekes 1000 éves éneke, amikor Rómában ott lehettem és láthattam Ramsay anglikán protestáns ércet és 6. Pál pápa testvéri ölelését, közös szent imáját, Szent Pál apostol sírja fölött, azt énekelték, Ubi caritas et amor, Deus ibi est. Egy ősi régi ének, a nagy csütörtök esti lábmosásnak éneke, ahol a szeretet és az igaz szeretet, ott van igazán az Isten. És nem tudtam letörölni a könnyeimet akkor, amikor az ősz Atenaforás konstantinápolyi ökumenikus pátriárkát láthattam Szent Péter sírja fölött, amikor könnyezve 1000 esztendő után a római pápa és Konstantinápoly pátriárkája testvéri szeretetben, közös imádságban és hitben megölelték és megáldották egymást. Én ezzel a szóval köszöntöm az én kedves paptestvéreimet, a kedves megjelent keresztény testvéreinket, Pomász hívő népét, hogy ahol a szeretet és igaz szeretet, ott az Isten, mi hisszük, hogy az igaz szeretet nyomán most közöttünk van, a szeretet királya, az élő Krisztus, és velünk marad.